Sziasztok, én Ákos vagyok, és ez egy vagy nem bejelentő, ugye, hogy mit fogok csinálni a csatornán. Mester MC, ti mondjátok, én megcsinálom. Mester MC-ből ugye Roblox, Don't Start, és minden más jót is lehet majd várni. Még egyelőre nem tudom, hogy összesen miből fogok videózni. Slither.io, Agar.io, sok ilyen internetes, sok ilyen letöltős, ingyenes játékkal. Szóval ez egy ilyen kis rövidke videó, és a csatornám neve ugye Ákos Gaming, találjátok meg. Én Ákos voltam, sziasztok!